fogjuk bemutatni, hogy hogyan tudjátok használni. Ezt is megtaláljátok a Young Living kezdő csomagjában. Lilóolajok 90%-át vízgőzdesztillációval készítik, de a citromi lóolajat hideg sajtolással nyerjük ki a citromhéjából, tehát ez nem citromlé. A lemont használhatjátok minden nap kézfertőtlenítésre. Egy cseppet csepegtettek a tenyeretekbe és eldörzsödtek. Illetve vízbe cseppentve nagyon jó ízt ad a víznek, ami segíti a megfelelő napi folyadék mennyiség bevitelét. Ami mellé még javasoljuk nektek a mandarint, illetve a narancsolajat, amik szintén megvízesítik a vizet, anélkül, hogy ugye valamilyen cukros üdítőt kéne fogyasztanotok. A citromi lóolaj nem csak jó ízt ad a víznek, hanem antioxidáns hatása segíti a nyirokrendszert is. A citrom az egyik legközkedveltebb termék, illetve árkategóriában is a legkedvezőbb. További információért látogassátok meg az ypsonelmagyar.hu honlapunkat.